Értelmes magyar ember. Ja. Nándi, ott van sok. Ott van sok, a kis gyereknél. Nándi, elmennél Velencébe, ott tízszer ennyi galamb van a nagy téren. Tízszer ennyi galamb van, mindenhol csak galambok. Oda kéne Nándinak menni. Hülye gyerek. Videózol? YouTube videó. A galambgyilkos. Fépölcs, voltál már Velencében? Ott van a Szent galamb van. Nándi, menjél el. Nándi, oda ugorj be! Oh. Körbeségy. Tudja, neked megesik. Ha meglátják. Az egyiket viszont megrúgta. Tudom. Megvan a videó. Mindenki ezt az őrültet. Nándi, még húzd ezt a szart, hogy még jobban elássad. Most így megy. Rajtfiú. Nándi, megint Nándi, nem öltözöl a pucért. Tényleg? Jó. Várj, megkötöm, ezt tedd le ide, várj, megkötöm. Egy 20 perc minden.